gumis, jobb 3 emel középen, vége kienged. És jobb 3 gumis, emel középen, vége kienged. És 200. Hops, a kamerát majdnem elvittük. 200 vége, bal 2, 33, dobálós gumis, figyeljél. 200 vége, bal 2, 33, dobálós gumis, és 50. 50 sima jobb tövön. 50 sima jobb tövön, és 20-ra sima balív, fékezel, 50 jobb 3 gumis, fékezel, jobb 3 gumis, és 20 sima bal, 20 sima bal, és 20-ra jobb 2 tő, és 50, 50 bal 2, 33 gumis, bal 2, 33 gumis, és 20-ra jobb 33 gumis, vége törik, kienged, jobb 33, vége törik, kienged, vége törik, kienged, 33 és 50, és 50 sima jobbon sima bal gumis, és 20-ra sima jobb, és 50-re bal 222 gumis, 222 gumis, és 50, 50 jobb 22 kienged, és 100, 100 jobb 23, 100 jobb 23, és 50-re egy bal 1, 50-re bal 1, és 100, sima bal kienged, itt a bal 1-ed, bal 1, és 100, csúszik, vigyázz, 100 sima bal kienged, és 50, 100 sima bal kienged, és 50-re jobb 2, ja, ez már a bal 3, jó, 20-ra jobb 33 gumis kienged, és 300, 300, lefelé véges sima bal, és 200 lassító jobbra, 5 lesz a lassító, 2 távra figyeljél! És 300 lefelé, sima jobb hosszú, végén fékezel, figyeljél a táblát, mert most jön a kitérő, féktávra figyeljél, kitérő jön, bal 5, jobb 5, és 300 sima bal, 300 sima bal, és 50 sima bal hidas, 50 sima bal hidas, rajta egy jobb 2 dobál, és ott lesz